Rovatunk támogatója a Tesztfutár webáruház, az Elysium, a Femométer és a Whitelab tesztek kiemelt partnere. A tudatos családtervezéssel a kismamák nyomon követhetik ciklusukat, termékeny időszakukat és magáról a fogantatás tényéről is meggyőződhetnek. Ma már számos olyan egyszerű és biztonságos teszt kapható, amely segít felkészülni a babavárásra. Előző adásunkban utána jártunk, hogy működnek a terhességi tesztek, ezúttal pedig az ovulációs teszteket vizsgáljuk meg, amelyek a termékeny napokat és a tűzőrepedés folyamatát segítenek nyomon követni. Ezek a tesztek egyébként mennyire megbízhatóak manapság? Nyilván nagyon sokat fejlődtek ezek is az idő folyamán. Mikor kell már mindenképp orvossal konzultálni, vagy mennyire bízhatunk ezekben a tesztekben? A tesztek a gyártók ajánlása szerint 99,9%-ban megbízhatóak. Nagyon szigorú laboratóriumi vizsgálatokon mennek keresztül, még kikerülnek a boltok polcaira. Abszolút, hogyha a felhasználó jól használja és betartja a használati útmutatóban leírt dolgokat, akkor 100%-ban én azt mondom, hogy megbízható, hogy amit kimutat a teszt. Ugye az ovulációs tesztek is, amit többször végzünk, minden nap érdemes megcsinálni, azzal le tudja követni magát a petérési folyamatot, a termékeny napokat meghatározza. És hogyha ott nem lát esetlegesen pozitív teszteket, akkor már érdemes egy orvosi kivizsgálásra elmenni, mert akkor elmaradhat maga ez az ovulációs időszak, ovulációs petéréses rész a szervezetében. Ha jól tudom, akkor most már a férfiakra nézve is vannak bizonyos tesztek, tehát most már nem csak a hölgyek tudnak megbizonyosodni arról, hogy van-e vagy nincs esetleg probléma, hanem már a férfiakat is tudjuk otthon tesztelni. Igen, vannak otthon használatos tesztek a férfiaknak, magát a mennyiséget fogja tudni mutatni, hogy az rendben van-e. Minőségi, tehát magát a mozgást, a gyorsaságot, az alakot, vagy egy baktériumot már nem tud kimutatni, azt csak kizárólag laboratóriumi körülmények között tudják megnézni, de egy nagyon jó kiindulási pont. Tehát tudja előrejelezni, hogy valahol már tehát, kutakodni hogyha már kell. mennyiségileg azt mutatja a teszt, hogy probléma van, akkor viszont érdemes orvosi kivizsgálásra elmenni, vagy esetlegesen kizárni, hogy akkor nem itt van a probléma. Jó, akkor ezek voltak ugye a terhességi tesztek. Milyen egyéb tesztünk van még? Mit tudunk még megnézni? Beszélgettünk az ovulációs tesztekről, igen, amikkel a termékenységet tudják követni a hölgyek, hogy mikor vannak termékeny időszakban. Ugye ebből nem elég egy tesztet csinálni, illetve nem elég kettőt. Hát érdemes elkezdeni már, ugye meg kell nézni a ciklusokat, le kell átlagolni, azért az elmúlt pár hónapból tudnak kalkulálni, de a használati útmutatóban benne lesz, hogy egy hosszabb ciklus esetén mikor érdemes elkezdeni, illetve egy normál ciklus esetén is, hogy a ciklus 10. napja körül érdemes elkezdeni a tesztelgetést, mert ugye az fontos megjegyezni, hogy a női test az nem egy svájci óra, nem egy gép, tehát nem mindig ugyanakkor van ovulációnk. És mindenkinek máshogy működik egyébként is. Így van, tehát még hogyha stabil 28 napos cikluson van minden egyes hónapban, tényleg óramű pontossága, akkor sem biztos, hogy még ott is lehet egy-két napos eltéréssel számolni. Érdemes kitartóan tesztelni, és akkor megnézni, és általában a délutáni időszakot javasolja a gyártó, de valakinek a délelőtti időszak sokkal jobban beválik. Nem első vizeletet kell használni, hanem egy második, harmadik mintát érdemes megnézni az ovulációs tesztekre. Fontos, hogy egy olyan 2-3 órás folyadékbevitel, tehát hogy teljen el a folyadékbevitel óta, és hogy koncentrált legyen az a minta, amiből végezzük a teszteket. Melyikkel kezdjünk? Ez egy negatív, ez már ezt visszarakjuk, igen, egy negatív mintát hoztunk, hogy meg tudjuk nézni, hogy milyen egy ovulációs teszt a használatban, és érdekességként hoztam egy olyan tesztet, ami nem csak azt mutatja, hogy pozitív, negatív vagy halvány pozitív az ovulációs teszt, mert ugye itt erősségeket is kell nézni, mert itt akkor számít pozitívnak, ha már mind a két vonal egyforma erős. Tehát itt nem úgy van, mint a terhességi tesztnél, hogyha halvány, az is pozitív. Vagy erősebb maga a testcsík, mint a kontroll. Tehát itt az lenne a fő. És maga a teszt megméri a mértékegységet is, hogy mennyi, amit ugye a laborokban is szoktak számolni, hogy mennyi az LH szint, ahol tart, és össze tudja mérni a sima ovulációs teszttel. És akkor megnézzük most ezt a szintmérést is.
illetve ennek is létezik már vizeletsugaras, tehát nem csak ilyen kis csíkok fajtája. És ennél ugyanaz a szabály, hogy két erős csíknak kell itt két egyforma erős, vagy a tesztcsíknak kell erősebb lenni, mint a kontrollnak. Az számít pozitívnak, ugye a használati útmutató is ezt szépen levezeti. Mi most egy kicsit várnunk kell, mert itt van egy ilyen 10 perces hatóidő, és még amit hoztam érdekességképpen, egy FSH-teszt, ami megmutatja esetlegesen, hogyha a hölgy már későbbi gyermekvállásban van, hogy nincs a menopauza időszakában, nem lépett be esetleg. Erre most én is kíváncsi leszek, mert bátorkodtam a saját mintámat hozni, és 43 éves leszek. Ezt mit fog kimutatni nekünk? Úgyhogy most az ilyen izgalommal teli, mert... És azt még nem mérted magadon? Nem. Az ovulációs teszteknek lejárt a hatóideje, amin ugye megnézzük, tehát ez egy negatív tesztnek számít az ovulációs tesztnél, amikor a kontrollvonal, mutatja az ábra is a hátulján, amikor a kontrollvonal sokkal erősebb, mint a tesztcsík. Ez még negatívnak számít, ugye ez a hormon, ez az LH hormon, mindig van a szervezetünkben. Ez normál esetben egy alapszinten meg van állva, és ahogy elkezdődik a termékeny időszak, ez így hirtelen elkezd kiugrani. És akkor történik meg a tüszőnek a repedése, akkor van a legtermékenyebb időszakban, ugye ezt nézzük ezekkel a tesztekkel, és akkor amit lemértünk, ugye a kis színskálával, mivel ugye negatív, tehát ugye ez egy normál tartományban lesz, ez körülbelül itt a legelső, ezt tudnám viszonyítani, tehát ilyen 2,5 körül van a tartományértéke. Tehát, hogyha most laborba elmennék és megnézetném számszerűleg, akkor egy ilyesmi értéket kapnék, ami teljesen normális. Igen. Közben az FSH-teszt is dolgozik, de úgy nézem, hogy még van egy pár. Kis idő neki. Igen, hogy még nem kerültem be a banyakorba, hogy hívjuk mi nők. Ez nagyon jó hír, ennek nagyon örülök. Az otthoni körülmények között elvégezhető tesztekkel húgyúti fertőzéseket is kimutathatunk a szervezetünkben. Ezekről néhány további érdekességgel együtt következő adásunkban beszélünk. Rovatunk támogatója a Tesztfutár webáruház, az Elysium, a Femométer és a Whitelab tesztek kiemelt partnere.